Mennyivel veszek föl? Már is dobjuk a mincét, vagy először Hát először tisztázó? meg akartam beszélni veled, hogy mi lesz. Oké. Baszki! Nevet kellett volna. Nem találtunk ki nevet. Dehogy nem. Így. Throw. Akkor már the flip. The flip. The flip a coin. Akkor az is jó. Azt még legalább mindenki ki tudja mondani. Beírod ezt a throw nevezetűt, abból a fele nem tudja kimondani. A flip az tök egyszerű. Én a flip. Jó. Szóval, ugye azt beszéltük, hogy az lesz, hogy feldobunk egy érmét, és akkor... Egy valaki dob, a másik mondja. Ja, jó, igen, az egy jó ötlet. És akkor mondod te, hogy fej vagy írás. Tehát, hogy, vagy hát én mondom, hogy fej vagy írás, feldobom, és te mondod, hogy fej vagy írás. Szerintem senki nem ennyire hülye. Jó, igen. Igen, és akkor aki megnyerte ezt a pénzdobást, hozzátennék annyit, hogy ugye mindig egy más érmével flippelünk, mert van egy csomó érmém, és aki ezt megnyeri, annak az ötlete lesz levideózva. Megvalósítva és levideózva. Csak néha le kell fordítani, hogy te mire gondolsz. Mert én tudom, hogy mit akarsz kifejezni, csak te nem tudod azt kifejezni ezen a nyelven. Köszönöm. Ezért vagy itt. Már nem tudok magyarul. De tudsz, csak nem jut eszedbe. Ezért. Előre kiválasztjuk az érmét. Még annyit hozzátennék az érméhez, hogy akkor egy ilyen rövid érmeismertető. Annyit még hozzá szeretnék tenni az új szabályról, amit még nem mondtam el neked se. Új szabály. Csak új szabályok vannak. Ha annyira durván szerencsés vagy, hogy vagy te, vagy én 5-ször egymás után nyerünk, akkor belevágunk egy nagyobb projektbe, ami esetleg több videón keresztül is téma lehet. Ezt én azért szeretném, mert szeretném, hogy pár játékot végigvigyél te. Érted? Értem. Így már értem. És ez így oké? Nekem? Természetesen. Mivel egy csapat vagyunk, ezért te is mondhatod, hogy igen vagy nem. Egyébként ez ugyanez, ha te nyersz meg 5-öt egymás után, akkor te is belevághatsz valami nagyobb projektbe. Ezt azért akartam bevezetni, hogy ne az legyen, hogy egy dobás után egy játékot végig kell vinni, mert az szar. Egy dobás után én maximum kipróbáltathatok veled egy játékot. Azt úgy gondoltam. Egyébként meg, és amúgy hozzá szeretném tenni, hogy ez részemről nem csak az lesz, hogy most játszunk, oké? Jó, hát ez... Vannak más ötleteim is, és nem is azzal szeretnék kezdeni, hanem mással szeretnék kezdeni. Amit nem mondasz el? Nem, mert még nem tudom, hogy mi lesz az. Dobunk? Dobjunk. Szerintem az lesz, hogy ide benyúlok. És anélkül, hogy megsértenéd magadat. Ebben mi van? Máig harcoló német alakulatok. Zloty. Lengyel pénz. Zloty! És ki van rajta? Úgy néz ki, mint Dózsa György. Marceli Novotko. A mai érme... Mondod te? Mondja te. Jó, tehát a mai érme egy Kicsit közelebb. 20 zlotyis, 20 lengyel zloty. És akkor mondjuk most én dobok, és miközben pörög az érme, addig kitalálod, hogy fel vagy írás. És ezt javasolnám, hogy földobja az ember, elkapja, és lefordítja. És ami itt a kéz háton szerepel, ebben az esetben fej, Az a nyerő. ez a nyerő. Így van. Okay. Tehát akkor egy próbadobás. Próbadobás? Így van. Próbadobás, és akkor miközben pörög az érme, igen, mondod, hogy írás. én nyertem. Ez csak próba volt. Attól még én nyertem. A próbán én nyertem. Próbadobás 2. Írás. Megint én nyertem. Próbadobás 3. Fej. Mennyi kell 5-ig? Ne. Próbadobás 4. Fej. Próbadobás Írás. 5. Dani mind az 5-öt elbukta, egyiket se találta. Jó kezdődik, de ez csak próba volt. Akkor én dobjak, hogy te dobsz? Az élesbe. Te, hát egyszer te, egyszer én, nem? Igen, de akkor most ki kezd? Kőpapírolló. Döntsük el fel, vagy írással. Nem, kőpapírolló. Kőpapírolló. Hányszor kell nyerni kőpapírollóba? Egyszer? Egyszer. Most csak egyszer. Oké. Van olyan, hogy 3-szor, de most csak egyszer. Jó. Kőpapírolló. Én dobok. Te nyertél. Oké. Jó, akkor ez most az éles dobás. Éles. Mehet? Mehet.